Las Vegas in all its glory and attention and wow. There are probably some really fun facts about the city that I would love to be tested on. Well, you're in luck. Answer these questions to prove how much you know about the Hát első itt vagyunk Las Vegasban. Ez nem Tokió, még véletlenül sem, bár ott is lehetne, ki tudja, Isten se tudja, de mi itt vagyunk, ti ott vagytok. Itt vagyok egy ilyen dobozban, külön a város előtt. A feleségem valahol itt van. Ha minden jól megy, akkor holnap oda a hegyekbe megyek majd mászkálni. Föl. Most a sivatagban vagyunk, de eléggé dühös van. Este itten napon nagyon meleg van, igen. Hát remélem Tokió jól megy, és minden jót kívánok. Innen Las Vegasban majd találkozunk, jó Isten tudja, nem sokára, valamikor valahol. Szervusztok, Rezső és szép éva. Bye bye.